Nagy nehezen eldöntöttem, hogy fel lesznek töltve a videók, úgyhogy ezt egy ilyen elővideónak, akárminek szánom. Semmi extrát ne várjon senki, azért töltjük fel, hogy azok is láthassák az összeset, akiket ez tényleg érdekel, és már látták az első 5-6 videót. Ez a mi életünk, semmi extra, ez egy vlogszerű valami, mi vagyunk csak benne, semmi érdekes, csak nagyon sok ismerősünk, barátunk szeretné továbbra is nézni, hogy miket veszünk fel, de hát nem vagyunk ott mindenhol, hogy mutogassuk mindig, úgyhogy így fel lesz töltve. Meglátjuk, milyen fogadtatás kap. Most egyenlőre ez egy ilyen próba akármi. Úgyhogy remélem, hogy nem fogtok szétszedni azonnal. Tudom, mindent szarul csinálunk, meg minden, de milyen kis bénák vagyunk, esetlenek, és így szeretjük magunkat. Vagy egymást, vagy nem tudom. Úgyhogy ez fogadjátok egy ilyen beköszönő videónak, nem tudom. Én nem szoktam videózni, tehát egy ilyen kis esetlen nézzétek meg, ezek vagyunk mi, tessék, ez a valóság. Nem szépítek semmit, nem szerkeztek videót, lusta is vagyok hozzá, meg van egy telefonom hozzá összesen, és ezzel meg nem vagyok hajlandó, úgyhogy tessék, lássék. Ez van. Remélem azért élvezhető lesz némi tartalom belőle.